Ülben vagyunk. Hát a pár feladványt meg kell gyorsan oldani. Pár feladványt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pár feladványt megoldunk. És utána hosszú gondolkodású partit fogunk játszani. Talán. Milyen szín vagyok? Fekete. Fekete. Oké. Levillázzuk, már nem üthet vissza. Na. Jó. Hű, de lassú vagyok. Lassú vagyok. Ez is rossz lesz. Itt látni kellene valamit, amit nem látok. Ez a baj. Vajon mi lehet az? Tényleg nem tudom. Oké. Fú, de lassú vagyok ma. De lassú vagyok ma. Oké, lehet, hogy... Lehet, hogy... A huszár beszorult volna, ha nem lennék ennyire lassú. Nézzünk egy bemelegítő 3 perces meccset. Van már 0 nézőm. Az a jó, hogy ennél már csak több lehet. Ennél már csak több ember tud nézni, mint 0. Mint a 0. Ellenfél ki sem mer állni ellenünk. Kíváncsi vagyok, hogy vajon lesznek a nézők. De ha nem, az sem gond, attól még sakkozni fogok. Hoppá. Na. Nem elég, hogy lassú vagyok. Még pontatlan is. Végül is. Miért is ne cseréljem le? Már van 2 néző. Az már végtelennel több, mint 1 perccel ezelőtt, mert az előbb még 0 volt. És már 3 ember figyel. És itt van Peti, legalábbis egy pillanatig itt volt. Sziasztok! Hello, hello! Nagyon fáradt vagyok ma, de gondoltam, hogy csak nem hagyom ki már a sakkot, mert az elmúlt... ezt lekötötték. Az elmúlt 24 napban minden nap live-oztam. Ezt most gondoltam, nem hagyom már ki. Hiába vagyok fáradt. Jajaj, gyorsnak kéne lenni. Jó. Nem ütheti vissza. Oké. Ütésbe rakjuk. Jézusom. Ne. Le fog győzni idővel. Úristen. Ja, én nyertem. 0,39 másodperc. A multikri verseny? Jó volt egyébként. Aki gondolja, vasárnap 4 órára tud jönni akár versenyezni. Ez a Light Chess oldala. Rainhold Teacher a nevem. Ha valaki bejelöl, annak elküldöm a versenylinkjét. Aki esetleg szeretne jönni versenyezni.
Jó volt egyébként, 9-en vettünk részt, úgyhogy vasárnap 4-kor, tehát 4 előtt még csak 4 ember volt, aki egyáltalán benne volt a csoportba. Úgyhogy tök jó, hogy végül még pont jött új 9. Na, tehát még pár ember, és végül így lettünk 9-en. Ami tök jó, majdnem kétszer annyian voltunk, mint amire számítottam. Oké, huszár borzasztóan, hova rakjuk? Ide rakjuk. Fel kell gyorsulni, mert nagyon lassú vagyok ma. De hogyha picit feladványozok, talán begyorsulok. Na, most hogyha egy perces gondolkodású partit játszok, ha leütöm. Megpróbálkozunk ilyen trükkökkel. Oké, ha leüti, akkor mat. Ha nem üti le, akkor én ütöm le, akkor meg utána mat. Oké, akkor én ütöm le sakk. És akármit lép, köszi szépen a lájkokat. Hogyha visszaüti, akkor mat. Ha nem üti vissza, mert kilép, akkor megint mat. Ha ezzel üti vissza, akkor is mat. Az a lényeg, hogy ez a kettő figura, ez mindenképpen matot ad, és ugye sakkot kapott, tehát valamit reagálni kell rá. Ha valaki még nem tette meg, és néha nézne sakkos kontentet, az tökre motiválna, ha bekövet, de ezt szajkozni azért nem szeretném, mert az már elég kontraproduktív tud lenni, viszont tök jó lesne. Ha már egy ember is akár, ezt jó elnéztük, de mindegy. Ha egy, ezt is elnéztük, Jézus. Mondjuk így értem, hogy miért nem iratkoznak fel az emberek. Nem baj, innen még lehet nyerni, ez egy perc gondolkodás partival rendelkező dolog, mindegy. Hova lépjek? Hova lépjek? Már van 5 néző, az már siker. 5 ember néz, az már siker. Ezt a gyarakat meg kellene... Oké, legalább ezt védi. Ezt most meg ki kell innen szedni valahogy. Hogy azt még nem tudom. Ha ide lép, akkor mondjuk huszára tempor ütök vissza. Most viszont még nem üthetem le. Viszont ha leáldozza visszaüt, leüti, nem néz ki jól. Jó, huszár. Oké, idővel kellene nyerni. Jó, ez nem tetszik. Oké, kénytek mondjuk ide lépni. Ide lépek. Beviszi. Már mondjuk ez még nem is olyan rossz így. Még elnézheti valamilyen trükkel. Ha lép valami ilyesmit, akkor leütöm a vezért. Ha nem üti le, akkor meg mat. Már 8 ember néz. Köszi szépen. Sokan néznek. Leáldozom. Ez az. Leáldozom, és még ezt is leáldoztam volna. Tehát visszaütötte volna sakk, visszaütöm, és akkor hagytam volna. Köszönöm szépen, már 9 ember néz. Wow. Aztán, hogyha már leszünk páran még, akkor lehet, hogy hosszú gondolkodás partit fogok játszani. És akkor talán ott lesz idő magyarázni. Nem fel megpróbált átverni minket, de szerencsére elég gyorsak voltunk. Jó. Oké. Ellenfél nagyon-nagyon le szeretne cserélni mindent. Én viszont nem. Leütöm, az matt, az nem tetszik. Ez se tetszik. Fű, hova lépjek? Ez se tetszik. Igen, ez csúnya volt. Ez Nyíregyháza. Hogy Nyíregyháza? Jó kérdés. Na még egy gyors part, és utána nézek egy hosszabb gondolkodású partit. Talán most már sikerült valamennyire felgyorsulnom. Nem mondom azt, hogy jókat léptem, 1 perces képest tűrhető. Jó, elsáncolunk. Elsáncolunk. Nincs idő magyarázni 1 percesbe, tehát ide lépek, leütöm. Akkor nem ütöm le, csak fejlődök ide. Oké. Ha ezt lehet fejlődésnek csúfolni, meg leüti, még nem üti most le, de na. Értitek?
Na mindjárt... Fú, basszus. Jó, félre léptem, mindegy. Nem úgy léptem félre. Hogyha barátnőm is nézi az adást. Viccelek amúgy. A sakban léptem csak félre. Jó. Áthozom ide a huszárt. Hogy aztán el tudjak jönni erre, ha ad ilyen sakkokat, vagy ilyesmi. Leüssem, leütöm. Szörnyen állunk, de oké, ezt is lenyeri. Azt is lenyeri, mindent lenyer az ellenfél, ez legalább védve van. Elindulunk a 20. Csomó időnk van. Na, gondolkodással kell bírni az ellenfelt, akkor veszít. Oké, visszanyerjük. Erre nem számított, hogy sakra. Oké, megtolom csak. Oké. Sikerült legyőzni, hát ez valami csoda volt. De megvertük az ellenfelet, úgyhogy legyen az. Ja igen, be van állítva, simán ne tudjam beérni, te kis rafkós. Be van állítva, a Nyíregyház az már tiltva van mostantól. Melyik játékot? Rapid? Játszunk Rapidot csak 10 perc, ne legyen többletidő. Nem szeretem amúgy a többletidőt. Lépek mondjuk egy D4-et, hogy elfoglaljuk a centrumot. Elfoglaljuk a centrumot. Lépek egy C4-et is. Oké. Ezeket itt mind uraljuk, ezért lépem ezt. Ide lépek. Köszi szépen a lájkokat. Ha valaki néha nézne sakkos kontentet, az akár iratkozzon föl. Nem kötelező, csak javasolt. Viccelek csak. A gyors játék? Hát egyébként azért játszottam most ezt a gyors játékot, hogy picit begyorsuljak, mert amúgy eléggé elálmosodtam, és egész fölkeltem ettől a... Nem tetszik, hogy lekötöztalom. Van időnk, úgyhogy... dolgoztam hétig, hazaértem 8-ra. Feküdtem egy órát, hogy energiát gyűjtsek, plusz kajáltam, és rájöttem arra, hogy nagyon be vagyok lassulva, de most ez a Snell Party picit felgyorsított, úgyhogy itt az ideje gondolkodni. A huszárunkat lekötözték. Nem értjük el, hogy a huszárunkat leüti. Ezt a gyalogot, ha leüti, akkor visszaüt. Az a baj, ha most visszaütöm, akkor gyakorlatilag kigyengítem a gyalogcentrumomat. Ha őt vissza, nem olyan katasztrófa, mert ha ezzel visszaütök, akkor megmarad az a gyalogtömb, amely ezeket a pontokat jól uralja, nem tud elmenni soha a futó. Zó, nem ütök le, ha leütök, eleve tempóra fogja kifejleszteni a huszárját. Azt meg nem akarom, minek adnék neki egy lépést. Szóval, a futónk az egyelőre nem áll olyan... A futónk az nem áll jól. Elgondolkodok azon, hogy melyik tisztünk állhatna jobban. Ez ki van fejlesztve, fogjuk rá, hiába van le tűzve. Ez nagyjából ki van fejlesztve. Vezér B3 kerülhet szóba, és akkor egyben ránézhetnénk. Arra tolhat mondjuk ilyesmit. Arra visszaütöm, úgyhogy ez egyelőre nem releváns. Úgyhogy szerintem kifejlesztem ezt a sötét futót. Esetleg megpróbálja elterelni, és akkor elviszük ide. Jó. Később elsáncoljak-e? Jó kérdés, nem én tiltottam, szóval jó kérdés. Lehet, hogy MC Isti túl sokat beszélt Nyíregyházáról, ilyesmire tudok gondolni így hirtelen. Én nem tiltottam, az biztos. Megnézzük, hogy kénytelen leütni, vagy visszaviszi. Ha ide viszi, leütöm, ide viszi, leütöm, ha ide viszi, rátolom a gyalogot. Úgyhogy kénytelen visszaütni, végre nincs a huszárunk kötésben, ezt elértük. A futómat nem szívesen szeretném odaadni. Ráadásul, hogyha leüti, akkor úgy kell visszalépni, hogy a vezérünk innen eltűnik. Úgyhogy olyan lépésen gondolkodtam, hogy hát ide visszaviszem. Most visszafejlesztettem B1-re, csak akkor bezárom a saját bástyámat. Ha ide lépek, az ezt is fogja, ezt is védem kettővel, hogyha lehet, csak szimplán ide lépek. És ennyi a nagy taktika mögötte. Köszi szépen a lájkokat. A lájkokat. Nem, mint hogyha az lenne. Egyébként ezt a huszárt elnézte az ellenfél, hogyha leütöm, ha leütöm, ő leüti. Az biztos. Ha megtámadom a vezért, leüti a futót, én arra leütöm,
Na most számoljunk egy kicsit. Ha leütöm a huszárt, akkor nyertem egy tisztet, ő lenyeri a gyalogot. Oké, ideig jobban állok. Ideig jobban állok. Megtámadom a vezért. Ideig még mindig ugye van két gyalog előnyöm. Ő leüti a futót, ő van előnyben. Én leütöm, ő visszaüt, de elrontottam a sáncolását. Utána van valami konkrétum. Vagy csak szimplán védjen meg egy sima B3-mal. Ez itt a jó kérdés. Hogy van-e valami ellenfenyegetés? Ezt számolom jelenleg. És szimplán ide lépek. Szimplán ide lépek, akkor egyébként ez a fenyegetés nagyjából mondhatni, hogy megmarad. Akkor leköti. Csak leköti. Oké. Ellenfelet visszakergettük erre a pozícióra. Most a vezért esetleg megpróbáltam elkergetni. Akkor be tud lépni ide. Kérdés az jó-e, vagy szimplán sáncoljak el? Vagy elindulok ezzel a gyaloggal, nagyon agresszívan. Jó kérdés. Szokták mondani, hogy ha tudsz, akkor sáncolj el. Minél gyorsabban. Elsáncolok, itt az ideje, hogy elsáncoljunk. Biztonságba helyezem a királyomat. Hát időhátrányban vagyunk, úgyhogy el kellene gondolkodni azon. Ezzel a lépéssel támadni fogom minden 1-jel, 2-vel, 3-mal. Ő meg védi 1-jel, 2-vel. És itt most támadom a vezért. Támadom a vezért. Tehát esetleg ilyen lépései lehetnek. Semmi más. Csak ide léphet. Legalábbis én úgy látom. Ha viszont ide lép, és mondjuk leütöm. Oké, így viszont van egy egész jó gyalogcentrumom, hogyha ezzel ütöm szerintem. A világos futóval egyébként ezt le tudjuk ütni. Ezt elnéztük sajnos. Igen, ezért kell néha lassan lépni, a lassan lépek az pedig azért okoz problémát, mert... Jó. Hova lépjek? Az a baj, elnéztük ezt a bástyát. Ilyesmit léphetnék esetleg, de arra ugyanúgy leüti a bástyát. És ha leütöm, visszaütöm. Ide lépek, ő leüti a bástyát, oké, neki jött. Ha leütöm, nem tudom, visszaüt valamivel, visszaütöm. Hát az még nem katasztrófa, de... Oké. Ez a lépés, ez nem tetszett. Ide lépek. Azt nagyon elnéztem ezt a lépést. Ezt nyilván visszaütöm. Megtámadom a bástyát, illetve ezt a gyalogot. A kettőt egyszer nem tudja megvédeni. Sokkal rosszabbul állunk, de valamiféle kompenzáció. Valamiféle kompenzációt kaptunk érte, illetve ilyen jellegű állásokban a bástya eléggé nehezen tud közlekedni. Tehát, hogy valahogy le tudom cserélni ezt a huszárt értelmes módon, és valahogy meg tudom tartani ezt a gyalog szerkezetet, akkor ezt még döntetlenre ki lehet hozni, de nem állunk jól egyébként. A futónk az pedig semmit nem csinál jelenleg. Na, el kell gondolkodni azon, hogy mit is kezdjünk ezzel az állással. Ide lépek, ide lépek, ide lépek. Hagyom, hogy leüsse. Ide lépek, valahogy ezt eltávolítom, nem tudom, megtolom a gyalogot, és akkor itt kap két lépésembe egy mattot. Jónak tűnik a terv, csak használhatatlan. Oké, itt nem tud átjönni szinte, bár vannak ilyen gyalogtolásai, mert ha visszalép, akkor meg tudja tolni. Úgyhogy már nem tudja meglépni, mert akkor leütöm egyben. Ha lehet, hogy bástyát kell ide lépnem, csak utána meg tudom tolni egy dolgot. Ha lépek egy ilyen bástya lépést. Egy ilyen bástya lépést. Már több mint 6 ember néz. Nem nagyon dobja be a TikTok for you-ba a videót, hogy látom. 12 ember.
látta idáig a csatornát, bár ebből 6 ember viszont néz is. Tehát az azt jelenti, hogy aki itt van, az érdekli a sakk. Szóval most ez fenyeget. Ezt meglépem. Tehát aki ide becsatlakozik, azt érdekli a sakk, de egyébként meg nem nagyon mutatja meg a TikTok most a mai napon nagyon idegeneknek. Mindegy, innen szép nyerni. Tehát innen tudunk nyerni, ami ezután a lépés után már egyre gyanúsabb, hogy nem nagyon... Már mondjuk, hogyha leütöm, és mondjuk leütöm, akkor kénytelen visszaütni. A cserén el kellene gondolkodni, ezt döntetlenre ki tudjuk-e hozni. Ennyi időm van, akkor nem. Univerzum ajándékot küldött valaki valakinek. Ezt nekem miért mutatja meg egyébként a TikTok? Tehát, hogy ha valakit nem a sakkerek, hanem te mondjuk elmenne veled randira, velem, kevés esélyt látok rá, hogy valaki ilyen terveket szőne. De ha valaki ilyesmit gondolok, az ne tartsa magába. Az ellenfél az a baj, hogy nem játszik olyan nagyon rosszul. És kevés az idő nagyon. Van értem ide bezárni a saját bástyámat vajon? Szerintetek? Chess.com-ról? Szerintem jó oldal a chess.com, csak én azt gondolom, hogy ha már van lehetőség arra, hogy sakkot tanuljunk, akkor ha lehet, akkor az legyen díjmentes. És a chess.com-on az elemzésnek díja van. És pont emiatt én a Lácsasz javaslom, bármennyit elemezhez gyakorlatilag. Itt is, ha véget ért a meccs, akkor bármennyi meccset ki tudok elemezni, és annak nincsen külön díja. Most pedig el tudjuk indítani ezeket a gyalogokat, ráadásul itt úgy fogom elindítani ezután, hogy mondjuk most pont nem tudja. Oké, most pont azon gondolkodtam, hogy ha mondjuk megtolja ezt a gyalogot, mondjuk azt simán leütöm bástyával, nem ütheti vissza. Vagy leüthetem futóval, az a durva. Leütöm futóval, és hogyha... Na mindegy. Oké. Ezt itt most leütöm. Arrébb lépek, hát ha elnézi ezt a gyalogot. Ha ezt a gyalogot elnézi, mert leüti, oké. Akkor így még egyébként nyerhetünk is. Dik valószínűleg nem nyerünk így se, nem számoltam ki. Viszont... ide lépek, megtolja. Ide lépek. Leüti meg. Hát az a baj, hogy oké, ezt a gyalogot be fogja vinni. 1 perce van neki pedig 7. Attól tartok, ezt a gyalog végjátékot nem fogjuk megnyerni. Sajnos. Jó, következő oké, oldalról sasszézunk. Ha nem lenne ilyen szörnyű a gyalog végjátékom, ez még akár lehetett volna egy döntetlen is. Jó. Na már van 8 néző. Yeah. Viszont aki esetleg most csatlakozik be, és néha szeretne sakkos kontentet nézni, én vagyok, aki gyártja, az iratkozzon föl. És akkor néha-néha lehet, hogy felbukkan a fejem, és tudtok sakkot nézni. Tök jó lenne. Ha lenne ilyen. Oké, ezt le fogja nyerni, és utána veszítünk, bár hát ha bepattol az ellenfél, ezt még azért megvárom. Az ellenfél. Itt van pat valahogy? Amúgy. Na, szóval. Most ide
Ide lépek, ide lép. Ide lépek. Ide lépek, ide belép. Ez döntetlen? Sikerült kihozni döntetlenre? Az a baj, annyira nincs magyam ez, hogy ma... de amúgy ez döntetlenre lehet, hogy kijön. Ide lép, akkor mindig fel kell lépnem. Akkor mindig arrébb lép, mindig visszalépek. És ide belép, akkor mindig ide lépek. Ha ide lépés, az pat. Ez pat, nem? Vagy lépés ismétléses... Na. Lépés ismétléses döntetlen, mert hogyha háromszor ugyanaz a lépés megismétlődik, ellenfél ki is lépett amúgy. Ahhoz képest egyébként látjátok, hogy ezért számít az, hogy mindig megtanítják azt, hogy a futó 3-at ér, a huszár 3-at ér, a bástya 5-öt ér, de bizonyos szituációkban úgyhogy kialakult ez a gyalogszerkezet, egyszerűen a bástya nem tudott mozogni, és végül sikerült egyébként elnézetni vele. Úgyhogy a bábuk nem mindig ugyanannyit érnek, hanem általában pozíciófüggő. Van több mint 10 néző. Hétvégén lesz egyébként vasárnap egy verseny délután 4 órától. Aki a Light Chess oldalán rám keres, az a nevem, hogy Raimhol Teacher, tehát Raimhol Teacher, az tud akár jönni versenyezni. Reményeim szerint már legalább 10 fognak jönni, aminek tökre örülnék. Oké. Remie vagy nem remi? Ez itt a kérdés. Ide lép, akkor mindig ide lépek. És ha ide lép, ide lépek, ide lép, ide lépek, arra be tud lépni, arra mindig ide lépek. Elvileg. Elvileg. Mondjuk valószínűleg gyakorlatilag is. Ezután szerintem egy újabb hosszú gondolkodású partit szeretnék játszani. És most már jobban kellene azért játszani. Na, nem lép az ellenfél. Nem lép az ellenfél. Oké, erre ezt néztük. És itt számít, hogy ide lépek, vagy ide? Akkor erre ide lép. Oké. Na, ezt kihoztuk döntetlenre, úgyhogy ez egy csoda volt. Köszi szépen a lájkokat, illetve köszi szépen a feliratkozást. Köszi szépen! Na, ja, még nem iratkozott föl senki. Nem baj. Játszok egy hosszú gondolkodású partit. Nézzük meg, hogy vajon mit szoktak erre lépni. Valószínűleg nem ezt. Mindegy, belemegyünk most egy ilyen furcsa változatba. Megpróbálom legyőzni az ellenfelet. Lehet, hogy túl nagyba látszódom? Lehet, hogy kicsinyíteni kellene? A táblát meg nagyobbra venni, és akkor többen jönnének? Hogyha megtolja, akkor megtolom. Oké, akkor erre megtolom. Ha leüti, akkor huszár. Ez a Károkán védelem. Ez a Károkán védelem. Mindenkinek üzenem, akit nem érdekel a sakk. Lépek. Érdekes koncepció, de valószínűleg vannak ilyen jellegű lépések ebben. Gyalogot. Gyaloglépés. Oké, ez a gyalog lóg. Ha ilyesmit lépnék, akkor kapnék egy sakkot, és akkor ugye lenyerni. Kínáljunk egy vezércserét már így az elején. Ha leüti, mondjuk visszaütök ezzel a gyaloggal, ha visszaüt, akár ezzel is visszaüthetem, és kapunk egy vonalat.
Ha nem üt vissza, akkor meg minek hozta ide a vezérét? Hova viszi ide? A sarokba? Beállítja a dísznek? Oké. Ha leüti, akkor lehet, hogy kivetesen nem a futóval kellene visszaütnem ezt a dupla gyalogot. Átalakítjuk. Ez ugyanúgy nem igaz, mint ahogy a testépítésben sem igaz, hogy átalakítjuk a zsírt izommá, hanem gyakorlatilag tök másból lesz tök más. Ide lépek, hagyom, hogy leüsse. Tovább ütök, ide lép. Nincs értelme. Ide lépek. Oké. Az ellenfél minden áron cserélni szeretne. Viszont ezt a gyalogot elnézte. Ha leüti, visszaütök, és ha visszaütök, akkor ide lép, és még villával is fenyegetek, és akkor lenyerhetem még azt is. Oké. Általában befelé érdemes ütni. Ha leüti, visszaütök, ha nem üti le, akkor meg én ütök le és visszaüt. Vagy ahelyett, hogy visszaütnék, fejlesztek egy futót. Elgondolkodtató. Elgondolkodtató. Hogy mit is lépjek? Lehet, hogy kicsinyítek magamon. Lehet, hogy csúnya vagyok, azért nem jönnek az emberek nézni. Azért nem nézik az emberek a sakkot. Csúnya vagyok. Na, mit csináljak már? Arrébb rakom magam. Táblán meg lehet nagyítani kellene. Lehet nagyítok a táblán. Na mindegy, meg következő körbe egy tűrető? Nem tudom, mindegy. Jó, ide lépek. Ellenfelt megfenyegítjük villával. Villa, arra valamit kezdenie kell, és amúgy nem is annyira egyszerű védekezni ellene. És te kilép ide, az már eléggé rossz neki. Amúgy meg visszavisszük ezt, mondjuk arra tud lépni ilyesmit. Oké, ez már nem tud sáncolni az ellenfél, úgyhogy az annyira nem lehet betonbiztos lépés. Viszont ideje lenne kihozni a tiszteket. Kérdés, melyik tisztet hozzam ki? Ide lépek, és a következőben ide, mondjuk arra lép egy ilyesmit, az nem tetszik. És ha már eleve megelőzöm egy ilyen gyaloglépés, ami már eleve egy dupla gyalog volt, hogy ide lépek, akkor... Ja, még nem tud oda lépni. Elterelni sem tudja. Ide lép, akkor meg leütöm. Meglépem ezt a gyaloglépést, mert ugye lehetnek ilyen lépései. Hát szerintem egy 5-6 éves akkozom amúgy. Kisebb-nagyobb kihagyással. Hobbi szinten tanultam meg. Köszi a kérdést. Nem vagyunk túl sokan, de hogyha valakit érdekel, akkor annak majd örülök. Ha van bárki. Eléggé... eléggé vegyes egyébként az érdeklődés, tehát volt olyan nap, amikor ilyen... Volt olyan nap, hogy 80 voltak végig, és nézték a sakkot. Volt olyan, hogy volt aktív nézőként ilyen 20-30, és meg van 4, amit persze értékelek, de azért lehetne több egy picivel. Oké, a futó mit szeretne? Oké, az volt a tervünk, hogy ezt a huszárt fejlesztem ki, hogy majd ezt meg tudjam támadni, és pont amiatt léptük ezt, hogy ezt megakadályozzuk. Ami persze lehet, hogy rosszul számoltam valamit, de legalább van egy tervem. Ki, de nem tud lépni, nem tud lépni, vissza mehet, de akkor meg nem ütöm le, mert többet ér nekem ez a pont. Bár hogyha ide lép, akkor már esetleg a huszára vissza tud úgy lépni, hogy, hogy ki tudná szabadítani legalább a tisztjét. Oké, akkor most már végre megtámadjuk ezt a gyalogot, és ezt valahogy meg kellene védenie. Szóval nem tudja, hogy megvédeni. Mert ilyesmit már nem léphet, ma arra ezt lépem. És akkor próbálkozhat valami mellépés, hogy rátámad, de akkor meg leütöm a huszárt. Ha visszalép, akkor meg visszafejezhette magát egy rossz F1-es mezőre, amely gátolja a bástyát abba, hogy bárhol is elmozogjon. Úgyhogy igazából az ellenfél jelen állás szerint nem áll túl jól. Ez a gyalog pedig úgy lóg, hogy ezt leütöm, akkor még ezt le tudja ütni. Viszont ha ezt leütöm, és ő ezt leüti, akkor én ezt leütném. Borzalmasan áll az ellenfél, úgyhogy ezt én most le is ütöm.
És itt már 2 gyalog előnyünk van, ez úszár borzalmas. A bását nem véletlenül ezt leütjük, ha ide lépne, akkor már vannak ilyen nem tudom, lassan családi villák. Ha valahogy el is tereli az egyik huszárt, akkor ugye azt mindenképp visszaütöm. Ez lóg egyébként, ez valamit kezdjek. Ide nem viheti, nagyon. Oké, az ellenfelt még rosszabb helyzetbe sodortuk. Úgyhogy ideje kifejleszteni a következő tisztet talán. Egyébként, hogyha ezt leütöm, és ő ezt leüti, akkor úgy tudom leütni azt a gyalogot, hogy nem ütheti vissza, meg akkor lóg a bástya. Szóval erősen elgondolkodok azon, hogy 2 gyalog előnyöm van, miért ne legyen belőle 3? Hát ha nem üti vissza, akkor meg ugye veszített egy tisztet. Oké, akkor ezt most lenyerjük. Most esetleg ezt már leütheti az ellenfél. Arra viszont lehet, hogy továbbra is csak lépek egy ilyet. Ez már részletkérdés. Hogy itt mit lépjek. Egyébként veszem az adást, akit érdekel, az YouTube-on esetleg vissza tudja nézni. Mert ha valakit ennyire érdekelne a leütöm, visszajött tempóra fejleszti ki a futóját, ezt igazából gátolnám, hogyha lehet. Viszont ha most ezt, még ezt nem ütheti le. Te leüti, de hogy nem, hát leütheti. De ha leüti, akkor simán leüti, mert ez fehér színű. Ez az. Ezen gondolkodom erősen, akkor ezt gátoljuk. Plusz az ellenfél ide se léphet, ide nem léphet, mert úgy ütöm el, hogy visszaüt, és lenyelem. Ha ide lép, akkor nem nagyon csinál szerintem semmi érdembeli dolgot. Ha lehet utána futótok fel ezt, és megint eljátszhatom vele ezt, és megint nem ütheti vissza, de akkor már 2-vel támadom ezt a ponton. Mondjuk arra védheti ilyesmivel. Ilyesmi gondolataim vannak sakk közben. Az ellenfél mindig azt lépi, amire gondolunk. Akkor fejlesztjük, mondjuk ha kipróbálom fejleszteni, mi? Szóval, ha megpróbálom kifejleszteni a futómat ide, akkor léphet ide. Ami nem tetszik, mert akkor bele kell mennem valami ilyesmibe. Ami nem az igazi, úgyhogy valami egyéb lépést kellene lépni. 20 is ide sem tudja hozni. Elgondolkodtam valami ilyesmi lépés, vagy esetleg valami ilyesmi lépés. És akkor ide nem tud lépni. Hogyha pozícionálisan akarunk játszani. Ide lépek esetleg? Igen, a gyalog az lóg, ez a valamit azért kezdeni kellene. Picit passzívnak érzem, ha csak így védem meg. Ha rátalom a gyalogot, az meg a gyalogszerkezetemet elég elrontja. Oké, ide lépek. Utána a bástyát megpróbálom valahogy ide áthozni. Oké, most az a gyalog lóg. Viszont, ha 3 gyalog előnyünk van, miért ne próbáljuk meg cserélni? Ha leüt, és úgy ütöm vissza, hogy kiavítja a gyalogszerkezetünket, mi tele vagyunk dupla gyalogokkal. Szóval elgondolkodtató, csak hát most elnéztük egy lépésben a tisztet sajnos. Ennél azért pontosabban kellene játszani. Jó, most ezt leüthetem, ha akarom, és ha visszaüt, akkor kap egy sakot, és lenyerem azt a gyalogot. És kérdés, hogy ennyit megére. Mondhatjuk azt, hogy ez egy áldozat volt, annak érdekében, hogy kifejlesztem végre a sötét futót. Ami nem igaz, de jól hangzik. Ide lépek. Ide lépek. Mondjuk arra tud ide lépni, az nem tetszik. Mondjuk most már így is tud ide lépni. Úgyhogy elgondolkodtatom, hogy mi lenne most a jó lépés. Ide lépek, akkor ezt megtámadom. Oké, az sem tűnik annyira jónak. Megpróbálom elterelni, akkor pedig elviszi valami ilyesmi helyre. Ami szintén nem tetszik, bár arra meg tudom innen támadni. Jó kérdés, hogy mi legyen a következő lépés. Ez elgondolkodtató, csak arra meg lép valami ilyesmit. Esetleg ide lépek. Ide lépek. Nagyon fogy az idő, valamit lépni kellene. Jó, lépek egy ilyet. És fekete mezőn vagyunk. Akkor erre meglépem ezt, amit terveztem. És akkor elindulunk így a centrumban.
Lehet, hogy el kellene sáncolni, és akkor már bástyában vannak ilyen sánc, és akkor ide lépek, nem tudom, ide lép. Oké. Nem tetszik a sánc. Egyelőre lehet, hogy ezt fel kellene adnom, ezt a baloldali támadást. Királyt biztonságba helyezem, mondjuk egy F7-en. Hiába rontja el a sáncot. Jó, megtolom. Ez valószínűleg egy két kérdőjeles lépés volt, de ezt meglépem ettől függetlenül. Oké, igazából, hogyha ez itt maradna, az nekem nem olyan rossz. Ez itt marad. Lehet, hogy rá is tolom. Mondjuk ide lép. Oké, ez itt most jelenleg lúg. Ide tud lépni az ellenfél, az nem tetszik. Megvédjük ezt a gyalogot is, amit támad, meg ezt a pontot is. Egyőre ennyit tudok. Elkezdjük kettővel támadni, és ezt a gyalogot, vagy itt elgondolkodható volt az, hogy itt beduplázzam, és akkor ezt leüthetem, és akkor visszajut, akkor ugye nem ütheti vissza, mert akkor bástyát veszít. Már van 8 néző. Kíváncsi vagyok, hogy itt vajon mindenki feliratkozó? Aki már feliratkozott? Vagy vannak olyanok is, akik idáig nem nézték a sakk csatornát. Ide lép, ráhúzom, és valamit lépnie kell, és hogyha nem tudom, ide lép, leütöm. Jó. Ide lépek, megtolom. Leüti. Ide lépek és megtolja, akkor meg leüthetem, nem? Ide lépek, akkor leütöm. Ha megtolja, akkor leütöm. Visszaüt, leütöm. Ha nem tudom, mit tud még lépni. Egyébként meg ha ide lépek, leüti, akkor keresztbe, akkor ütésbe helyezem a huszáromat, és hogyha leüt, akkor arra ütök vissza, bár akkor meg lehet, hogy lett volna ez a lépés. Wow. Megtoljuk ezt a gyalogot, ütésben van a bástya. Ha meg kivédi, akkor meg ütök egyet csak. Hello, hello, szia! Ha meg elviszi bárhová, akkor meg keresztbe ütök előbb sakk. Ha nyilván most leüti, akkor oké, jelen állás szerint fú, de rosszul állunk idővel. Oké, leütöm. Megtolom. Megtolom. Ez nem jó most. Ide lépek, következőben bástyát nyernék, ha leütik, akkor leütöm. Ha leütik, akkor meg leütöm. Ezen gondolkodtam. Oké, akkor nyerünk egy bástyát. Lenyerjük a bástyát. Feladta az ellenfél. Na, egész jó meccs volt.